Nappal Marinette vagyok. Egy átlagos életet élő átlagos lány. De van bennem valami rendkívüli, amiről senki sem tud. Az még titok. Miraculous, te csoda lesz, ahol a baj, ott felbukkol. Miraculous, nagyon jó lesz, a szerelem lángja felhubbol. Miraculous. Miraculous. Papa, maman, je vais vous aider à la boulangerie pour distribuer les bûches à tous mes amis. Allez, un joyeux Noël à toute ta famille. Merci Marinette, joyeux Noël aussi. Alix et son papa, joyeux Noël à vous deux. Janine et Marinette, tous nos meilleurs vœux. Rose et chaud les cassés pour vous, joyeuse fête. Joyeux Noël aussi. Joyeux Noël Marinette. Joyeux Noël à vous Manon et Nadia. Joyeux Noël Lino et Sabrina. Joyeux Noël. Akarsz egy képet? Marinette, karácsony van. Boldog karácsony, Chloe! Megismételnéd? Nem hallottam jól. Boldog karácsony, Chloe! Chloe, karácsonyi tűzszünet. Boldog karácsony, Marinette! Te utálok, ezt ne feledd! Adrien testőre. Az ajándék. Mindjárt visszajövök. Ezt nem hiszem el. Az ajándék. Hova tettem? Ez nem lehet igaz. Itt van. Köszi, Tiki. Uram, várjon. Kérem ezt. Egy ajándék Adriennek. Kívánna neki boldog karácsonyt a nevembe? Úgy értem, önnek is boldog karácsonyt. Uram, tőlem. Remélem Adriennek is boldog karácsonya van. Mit gondolsz, Natalie? Szerinted tetszeni fog neki a dekoráció? Miért nem jön? Felhívtad? Talán szüksége van egy kis időre. Úgy sem fog jönni. Ez kedves. Boldog karácsonyt mindkettőtöknek. Igen. El tudom képzelni, milyen nehéz lehet önnek, uram. De vegye figyelembe, hogy Adriennek ez az első karácsonya az édesanyja Tudom, nélkül. hogy igaza van. Adjatok egy pillanatot, és jövök. Még hogy karácsony, ilyenkor is csak magára tud gondolni. Végezni akarok ezzel az átkozott nap. Utálom az ünnepeket. Black, karmokat ki! Macska, jaj! Én nem tudom. Menjünk haza. Plug, karmokat vissza.
Plug? Plug! J'aimerais pouvoir t'aider, oui t'aider à te transformer. Mais regarde-moi briller, je n'y peux rien. Je suis fatigué, mon ventre est affamé. Je suis épuisé, je ne peux plus avancer. Plug! Mit tettem? Várj, segítek rajtad. Boldog karácsonyt! Szeretettel, Marinette. Ő annyira kedves. Újra a mancsaidra állítalak, Plug. Hallottad ezt? A télapó. Boldog karácsony, Plug. Boldog karácsonyt, Adrien. Adrien? Adrien! Adrien! Találják meg azonnal! Azonnal! Jó estét, igen, köszönöm, boldog karácsonyt önnek is. Nem, asszonyom, nincs nálunk. Adrien nincs otthon? Lehet valaki elrabolta? Ne aggódj, Sabrina, gyorsan megtaláljuk a barátotokat. Emberrablás? Ez talán egy kicsit túlzás. Menjünk, ellenőrizzük a környéket. Az ajándékok várhatnak. Te jössz, Marinette? Nem érzem jól magamat. Inkább itt várlak titeket, és ha hallatok valami újat, hívjatok, oké? Meg kell találnunk Adrient. Gyorsan! Tiki, pöttyüket fel! Ne aggódj, Plug. Találok neked valami ennivalót. Nem ígérem a camembert, de... Nem kell duzzogni. A télapó mindenkinek ad ajándékot. Az ajándékaid bénák, és a szakállad ronda. Nyugalom, kölykök. Biztos vagyok abban, hogy nem is te vagy az igazi télapó. Hé, elég volt ebből. Mi ütött belétek, gyerekek? Nem szégyellitek magatokat, hogy ellökitek a télapót? A fiatal embernek igaza van. Rögtön kéretek bocsánatot. Sajnáljuk, télapó. Semmi baj, gyerekek. Legyen kellemes karácsonyotok. Elnézést, uram, minden rendben? Ne aggódj. Lehet, hogy öreg télapó vagyok, de erős. És te? Mit csinálsz kint ilyenkor? Esetleg eltévedtél? Így felöltözve hideg lehet. Kérsz egy csésze forró csokoládét? Maradt még egy kevés. Örömmel, uram. Semmi sem jobb, kivéve talán egy darab camembert sajt. Szerencsét, kölyök, maradt néhány a szendvicsembe. Még sohasem volt ilyen erős szaga. Ez a sajt tökéletes. Mindenkinek megvan a saját ízlése. Biztos nem tévedtél el? Ez az első karácsonyom anyukám nélkül, uram. Az apám nem tudja, hogyan kezelje, de édesapád biztosan keres már, és nagyon aggódik, érted? Most, hogy szívtál egy kis friss levegőt, és kitisztottad a fejed, nem gondolod, hogy ideje hazamenned? Igaza van, uram. Remek! A család egyesül a fa alatt, és a karácsonyi hangulat. Elviszlek a szánkómmal. Gyere ide, Plug. Rendben, de vegye fel ezt. A barátom, akitől ezt kaptam, biztos örülne, Egy hogyha ajándék? Nekem? Mindenkinek jár egy karácsonyi ajándék. Köszönöm, fiam. Il n'y a qu'un seul pouvoir qui puisse causer tant de dégâts. Le cataclysme de Chamor, c'est certain. Et cette carte de Noël, elle n'est pas tombée du ciel, mais du cadeau.
Mégis, kit akumizáltak karácsony estéjén? Lábnyomok. És ön, uram, hol fogja ünnepelni a karácsonyt? Én mindenütt Párizsban. Sőt, az egész világon. Egyedül van, ha? Figyeljen, ezt fogjuk csinálni. Vigyen haza, és maradjon nálunk vacsorára. Segítsen nekem visszahozni a karácsonyi szellemet, uram. Nos, rendben, de nem maradok sokáig. Egy csomó dolgom van karácsony este. Köszönöm, télapó. Adrien, te vagy az? És maga ki? Nos, én vagyok a télapó. Na persze, én pedig a húsvéti nyúl. Nem szégyelli magát, hogy karácsony estéjén zavar minket? Apa, félreérted. Nem, igaza van. Az apukád átlátta a terveit. Ez az ember egy gonosztevő, akit halálfej irányít. Ne, Katica! Állj meg! Ez az ember nem akumanizált. Tudom, hogy mikor van valaki akumatizálva. Bíz bennem. Menj be a házba, ott biztonságosabb. Ne, várj! Plague, Adrien! Gyerünk, lovacskáim! Megőrültél? Mit ütött beléd? Anélkül, hogy észrevetted, adtál nekem egy csodálatos karácsonyi ajándékot, Katica bogár. Egy szegény ártalant hamisan vádolnak, és a megvetett ünnepi hangulat. Ez minden, amire az akumámnak szüksége van, hogy besötétítse a szívét. Adrien, hova mész? A szobámba természetesen, mert az apám nem akarja ünnepelni a karácsonyt. Tévedsz, az apád felment hozzád, de eltűntél. Megmondom neki, hogy várod, de ezután még gondoskodunk arról, hogy biztosan a szobádban maradj. Ön nem egy gonosztevő. Persze, hogy nem. Túl sok történetet olvasol a szuperhősökről, kedvesem. Sajnálom. Én tényleg azt hittem. Ne érj hozzám! Eleget tettél már. Manapság már senki sem tiszteli a karácsony szellemét. Nem hisznek már bennem. Én hiszek benned. Kedves rémapó, én halálfej vagyok. Azzal vádoltak meg, hogy egy gonosztevő vagy. Ebben az esetben ezentúl az leszel. Cserébe, mivel egész éven jó voltam, nem egy, hanem 2 ajándékot kérek tőled. És a tieid is lesznek. Boldog karácsonyt neked, halálfej! Katica bogár! A télapó? Nem egészen. Ne aggódj, Adrien. Téged nem bántlak. Tartozom neked. Adtál nekem egy ajándékot, amit nem felejtek el. Sőt, inkább megbosszulok. Megbosszulom mindkettőnket. Bosszúval teli karácsonyunk lesz. Plague, karmokat ki! Nézd csak, megjött a télapó. Chloe, drágám. Borzalmas karácsonyt kívánok mindenkinek!
Borzalmas karácsonyt kívánok mindenkinek! Csak maga és én, Rémapó. Maga és mi, hölgyem? Fekete macska? Hol voltál? Mi történt Edréde? Ez egy hosszú történet. A macskáknak is vannak kis titkaik. Így ki fogja kivinni az ajándékokat a gyermekeknek, Rémapó? Ez már régi történelem. Viszlát, ajándékok és karácsonyi hangulat. Jobban kellett volna viselkednetek. De én jó voltam egész évben! Ezek szerint nem eléggé. Elkaptalak! Mit szóltok egy körhöz a szánkón, kis manók? Kapaszkodjatok erősen! Essünk neki! Nem tudom elhinni, hogy ilyen vezetéssel megkapta a szánkó jogsit. Itt az ideje, hogy kinyissuk az ajándékokat, gyerekek. Majd én elintézem a szánkót. Te intézd a Rémapót. Wow, nyugi! Nagyon szépen köszönöm. Katica! Ó, már megint! Katica bogár? Fekete macska? Ez egy karácsonyi szenzáció! Mondanátok egy pár szót a Kati blognak? Ó, nem, ez nem az, aminek látszik. Ne, várj! Van egy jobb ötletem. Szerencse talizmán! Ó, remek! Tehát ezúttal a szögnek a dobozból kell kibújnia. Szükségem van celluxra, ollóra, meg ilyesmikre. Ott fent. Itt is. Itt? A karácsonyi listám. Rohanj a Donapincseng pékséghez, és hozd el nekem ezt. Találkozunk az Elfej-torony tetején. Mindig is a Mikulásod akartam lenni, hölgyem. Ne aggódjatok, hamarosan minden vissza fog állni. Sok szerencsét, télbogár! Ez én vagyok? Egy ajándék? Nekem? Ne hallgass rá! Ez egyértelműen csapda! Boldog karácsonyt! Macska jaj! Boldog karácsonyt, bogárkám! Köszi, cicus! Eleget ártottál, kicsi Akuma. Ideje, hogy megtisztulj! Megvagy! Viszlát, kicsi pillangó! Csodálatos Katica bogár! Szép munka volt! Katica bogár, fekete macska, most már boldog karácsonyotok lehet. Meglátjuk jövőre, kinek lesz jobb ajándéka. Adrien, nem tudom elhinni, hogy eltűntél.
Nem akartalak elveszteni téged is. Látogatóid vannak. Bátorkodtam szólni nekik Adrien jólétéről, uram. Aggódtak a barátjukért. Kérlek, abba, ez a karácsony szelleme. Nos, legyen. Gyertek be! Boldog karácsonyt, Adrien. Boldog karácsonyt mindenkinek! Boldog karácsonyt, anya.